Copper Iron. Mám. Sajt. Mert sajt. Mert sajt. Mert sajtos sajt. Tényleg hülye vagy. Te jobban. Ja. Tudjuk. Ja, ja. Ne. Nem tudom. De egyébként szerintem nem tudom minek csinálsz most olyan terráriát, már egy csomó terrária videó van, már 2013-ban már van több ezer terrária sorozat. Én ismerek valakit, aki nem hagyta abba a terrel, végigvitte így az egészet. Hogy full ilyen shadow felszerelés, vagy nem shadow felszerelés, nagyon rég terráriáztam. Full hallovert felszerelés, addig kivitte és csalás nélkül. Az a neve G. Vargus. Ha. Ez így jó, így hirdetek így videóban. Azt tényleg így teljesen végigvitte a terráriát, nagyon. De annyira teljesen, amit kértek a nézők, azokat meg is csinálta így. Nem. Ő is adott magának challenge-eket, sajátokat, ugye, vagy full hallovert felszerelés, meg ilyeneket, de a nézők még kérték, hogy csináljon lángszórót, Space Gun-t, meg ilyeneket, meg Star Cannon-t, meg ilyeneket kérték a nézők, hogy csináljanak, meg Rainbow Radot, meg ilyeneket kérték, hogy csináljanak, és meg is csinálta mindegyiket. Örülj neki, legalább lesz manád. Ha meg lesz 10 csillag, akkor egy mana csillag. Mana csillag, ez meg 20 mana. Miért? És? Da. Szarakodsz a játék. Az egy szivárványbot. Hogy ilyen szivár, ami erős, ilyen magic damage-et, ilyen erős, ilyen mágikus sebzést ad, valami 70-et, és ilyen szivárványbot. De tényleg is így lehet irányítani az egereddel a lövését. Mert már nekem is volt egy csomószor. Mert nekem van terráriához hackem, de ez nem lényeg. Van egy nagyon durva hackem, meg van egy ilyen... Milyen előtti? Lángszóró. Igen. És utána vagy nem, Star Cannon volt előtte. A Star Cannon az meg csillagágyú.
ami rohadt erős. Csak az a baj, hogy annyi, hogy a csillagágyúhoz alapból kell 50 csillag, a csillagágyúhoz kell 50 csillag az elkészítéséhez, meg a lőszerhez is csillagot használ, úgyhogy nagyon sok csillag kell ahhoz, hogy azt megcsináld meg. Pedig az a jó. Igen. És? És? Fú, de már rég abba hagytam egyébként a terráriát, nem tudom. Hát. Ez még nem a map vége. Ezen még van túl. Ezen még van túl. Ezen. Tessék? Aha, menj vissza. Menj vissza ki. Látod, ott volt a túloldalon a cuccos. És építsd át oda magadat. Át tudsz menni. Én már több ezerszer átmentem oda. Onnan ugorj. Na már egyszer biztos, hogy csináltad, mert látszik. Mert ez még nem a világ vége. A világ vége az egy óriási nagy tenger lesz. Ja, és általában tényleg sivatagok szoktak utána lenni. Na, már itt van a tenger. Menj balra. Meg tudod, ha oda nincs. Vigyázz a cápával! 300 élete van, és ez cápa. Meghalt. Jaj, de ott van még egy. Meghaltál. Jó a neved, Amnézia. Szünet vége, mi? De az csak éjszaka lehet, de nagyon nagy. Éjszaka lehet megidézíteni, nagyon okos. Megöli a Dungeon Quarter! Ez csak 10 000-et vitt belét.